Az az igazság, itt elhangzott Kányádi Sándor verse, és az interneten én úgy találkoztam ezzel a verssel, amelynek az a címe, hogy az én mi atyánkom, hogy Kányádi Sándor verse. És Kányádi Sándor nekem igen jó barátunk volt 40 éven keresztül, és hát meg akartam lepni, szépen felhívtam telefonon, hogy kedves Sándor, ülj le, helyezd magad kényelemre, hallgass meg, meglepetés jön. Na, meg is lepődött, szépen meg is hatódott, és azt mondja nekem a végén, hogy hát ez nagyon szép, te írtad. Na, erre gondoltam, úgy látszik mellé fogtam, mert másik alkalommal meg mit látok, az van kiírva szintén az internetre, hogy írta Dr. Pap Lajos. Hát mivel őt is, hála Istennek ismerem, azért ővele ugyanez megismétlődött, neki is el akartam énekelni, hogy meglepjen. Ebből az lett, hogy szintén nagyon meghatódva, szipogva, a végén azt mondja nekem, hogy ez gyönyörű, te írtad. Na ezek után ki kellett derítsem, hogy akkor ki írta ezt a verset. És nagyon sokat kutattam, mentem az utcákon, és tulajdonképpen kiderült, hogy egy hajléktalan tanítónéni írta ezt a gyönyörűségesen szép verset, és hát ugye, ha élő költőnek a verséről van szó, akkor az ember el kell énekelje neki, hogy elfogadja, hogy az én lelkem hogy szólalt meg az ő versére. No, hát amikor mentem és megmondták, hogy hol lakik, elmentem abba az utcába, és előtte 2 héttel halt meg. Úgyhogy valahogy, mintha a Jóisten rám bízta volna ezt a feladatot, hogy menjek és mondjam mindenkinek, hogy akármennyire is szeretem, nem Kányádi Sándor, nem Dr. Pap Lajos írta ezt a verset, hanem Táncos Katalin tanítónéni, és tiszta szívemből mondom, hogy keressék meg az interneten, hiszen van még több verszaka is, de énekelve nem lehet olyan hosszú. Hát akkor most ez következik, nagyon-nagyon sok szeretettel küldöm mindenkinek. Mikor a szíved már csordultig tele, mikor nem csönget rád soha senki se, mikor sötét felhő borul életedre, mikor kiket szeretsz, nem jutsz az eszünkbe. Ne csüggedj, ne robbanj be, nézz fel a magasba, reményteljesen. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben. Mikor a magányod ijesztőn rád szakad, mikor kérdésedre választ a csend nem ad, mikor körülvesz a durva szók özöne, átkozódik a rossz, erre van Istenem. Ne csüggedj, ne pusztulj bele, nézz fel a magasba, reményteljesen. Uram, szenteltessék meg a te neved. Mikor beléd sajdul a rideg valóság,
életemben.